és közismert darabokból állították össze. Ez a csodálatos, hogy ritkán játszott, hogy szemek is vannak közte. Na most a ritkán játszott az idézőjelben, hogy az elkerül lepinyitány elég gyakran. Viszont a Weiner magyar paraszt táncok arának ritkában. A Liszt rapszódiák közül is mondjuk a harmadik rapszódia, nem a második, amit mindig játszanak. A Bartók Román táncok benne vannak a népszerű vonalban, de azért nem az, amit slágerként szoktak kezelni, hogy Lisztről nem a prelűd, hanem ez. Erkeltről nem a Hunyadi, hanem az ünnepinyitány, meg a Weiner. Ezek azok, amik nagyobb falatok terjedelmében is, és virtuózak kell dolgozni. A bécsiek tényleg egy csodálattal nézem őket mindig. Megszokott polkák. Romhányi Török Gábor, Másodpercek romjai, részletek. Káosztének leg, de semmi morális meghaladásra irányuló kísérlet, csupán mérséklőn és csillapuldva egyre másodpercek törtészének megújultan soha el nem forduló fölvillanásait, tömérdek metronom félrecsámpázott diszharmóniáját, alkonyi égbolton sejterem nélkül előfénylő nyugtalanításon túli borzongató bizonytalanságot, tünékeny örökre elvesző mozgatok poshat zamatának keserű köpedelmét, álmok, rémálmok nélkülül fakó, vérszívó vákumok, kallódást, hétköznapok hernyótalpai, nyomdokai, mahorkán, vodkát kebelezvén, ám gimnasztyorkát sem hanyagolva, és az agytekervények útján a fényévnyi milliomad méternyi mozgás haladást ferdén, és az agytekervények útján a fél évnyi milliomad méternyi mozgás haladást ferdén, fölfelé sandítva a hunyorgón a gyökvonás tudtalpas zűrzavaros fényű terébe, ahol nincs nyugalom, visszhangot ver az elvetélt jövő, a múlt pöcedögre lankái mindegyre ritmusban anélkül szakadatlan, dögevő másodpercek semmivé fogalmazásában, csikorgón elővágó emlékfosztányok elfeldült spirálja mentén, torzóatal képződvénye sújt le az agylebenyekre, könyörtelenül és mindenáron felvenni a harcot, egy gyötrő vérszomjas foszlányok seregével a verítékes álomban, a halált húzó lépett genyesre facsaró félálom, álomban hanyatlásán mentén előre, menekülni előre, hogy a mondani szokás ebben az egyetlen dimenzióban, az álom a verítékes forgódás nyomatékának elgyötört rabszolgájaként, ez a túl zsúfoltság nyomaszt rémségesen ostoba, nevetségesé fricskázza az elsatnyult mellékveséket, valamiféle jóféle tisztogatásra, nagy takarításra volna szükség, itt az életösztön habzó szájú nyögedelmeit át értékelendő, az idegsejtek borzalmas zsúfoltságú piacán önmagunktól szinte már moccanni sem tudunk, irtó hadjárat kellett döglesztően békjózó zsigeri térben, töredékek, foszlányok, törmelékek, hordalék feltolulás, zsibongó fények és az árnyak ölént hőforrások vulkánikus hőjének folyamatjellegű tényező minősége összevegyülve cudarul antracén és fenatrén csoportok terével, anyagával, a kancsa a potencialitásban fuldoklóan felzubogó kategória mértékek sánta ikers kristályai ölébe. Ez volt az igazi nyaki erő összeszoruló árnyalatában a vanádok, niobádok és tantalánok völgyének esőfüggönyén át. Törvényszerűség mit sem érvényesül immár. Here I live, now I'm gathered, shaking my head.
Az elhaló lélegzet aszimpotitikusan közelít a szénfekete csöntöz utoljára, még talán valami régi gyermekkori fürdés tétova emléke, mintha patakzana rólunk valami, ez az a fényévek, a múlt, a jelen, a jövő elvetélt fényévei enyészet, nem tudván a világéletem mély lepényében megkapaszkodni, némi vastagbél komplikációval nagyot böffenve, fölcsendek szét az árnyékszék emésztő gödrében fölfénylő örökkévalóság örvénylő rejtekein. Rományi Török Gábor verséből részletek, és a rádió zsibong, a kép sikolt, hogy a férfi beugrik az írtengerbe. Őszinte tiszteletem a vers szerzőjének. És most elhallgatok. Változás, mozgás, folyamat, jellemző, feltétel, tényező, tudomány, tétel, tézis, téma, szükségszerűség, ez bizony elhíresült, de azért ki mégse feledjük, axiómia, egyetlen fogalom, holmi partíció, kolleráció és regresszió, analízis, mondtelterkek és megterek örökké valóságnak örvénylő rejtekein. Let's make my love.